Sziasztok, én Zsidek Cecília vagyok, a Rimax Centrál értékesítési vezetője. Amint látjátok, a kollégáink jelenleg nincsenek bent, home office-ból dolgoznak. Viszont továbbra sem álltak le a jelenlegi helyzetben, aktívak, folyamatosan tartják a kapcsolatot az ügyfeleikkel, és megoldást találnak az ingatlan ügyeikkel kapcsolatos kérdésekre. De mondják el ezt ők maguk az otthonaikból. Globális kihívással állunk most szemben, amelyet együtt meg tudunk oldani. Mi támaszkodhatunk a nemzetközi hálózatunkra 130 000 tanácsadó kollégámmal világszerte 118 országban. Példaértékű, amit a Rimax az elmúlt hetekben véghez vitt, az a támogatás, az az iránymutatás, amit kaptunk azért, hogy titeket, ügyfeleinket minél magasabb színvonalon tudjunk kiszolgálni. Mi dolgozunk tovább, ti számíthattok ránk, és átadom a szót Szilvia kolléganőmnek, aki elmondja nektek, hogy hogyan. Fontos, hogy vigyázzunk egymásra. Ezért kitaláltuk, hogy a személyes találkozók helyett inkább az online térben találkozzunk veletek. Így meg tudjuk ejteni a bemutatkozást, az értékbecslés megbeszélését, de még a megbízási szerződés megkötését is. Az pedig, hogy ezután hogyan oldjuk meg az ingatlanotok bemutatását, Levente kollégám elmondja nektek. A virtuális megtekintésre a legnépszerűbb eszközünk a 360 fokos webséta. Járd körbe az ingatlant a 360 fokos websétánkkal, és csak szólj, ha meg szeretnéd tekinteni. A személyes megtekintés sláger kiegészítői a maszk, a gumikesztyű, a lábzsák és a kézfertőtlenítő. Az ajánlattétel, valamint az adásvételi szerződéskötés online lebonyolítási megoldásai jogász kollégánk Ákos bemutatja nektek. Ha a kiválasztott ingatlan mellett döntöttél, akkor az ártárgyalást, a vételi ajánlatot és az adásvételi szerződést is el tudjuk végezni online. Az ártárgyalást videóhíváson vagy telefonon keresztül is lefolytathatjuk a felek között. A vételi ajánlat elfogadása elektronikus úton történhet egyedi azonosítóval hitelesítve. Az adásvételi szerződéskor a jogszabály lehetővé teszi, hogy ügyvéd bevonásával videóhívásban történjen a felek beazonosítása, majd postai úton a véglegesen aláírt dokumentumok bekerülnek a földhivatalba. A vételár kifizetése internetbankon keresztül is történhet. További részletekért kövessétek be a Rimax Centrál Facebook oldalát. Köszönjük a figyelmeteket, hálásak vagyunk a bizalmatokért, és hogyha tehetitek, maradjatok otthon, vigyázzatok magatokra.